Amióta az ember a Földön él, mindig kíváncsisággal kémlelte esténként a csillagos eget. Az első űrszondák fellövésével megnyílt az emberiség előtt az univerzum. A terraformálás gondolatát először Carl Sagan csillagász vetette fel 1961-ben megjelent Science című újságában, melyben először a Vénusz célozta meg. De mi lenne, ha először kicsit közelebb keresgélnénk, és ősi szomszédunkat, a Holdat vennénk célba? Mégis hogyan lehetne mindezt elérni? Mire lenne szükség? Milyen hatással lenne ez a társadalomra és az űrkutatásra? Ez a Mi lenne a következő része, és nézzük meg, mi történne, ha terraformálnánk a Holdat. Maga a terraformálás egy olyan folyamat, melynek során egy lakhatatlan bolygót mesterséges úton tesznek élhetővé, és ezzel együtt önfenntartóvá. Égi kísérünk, a Hold felszínét hasonlóan a Földhöz, kéreg borítja, melynek vastagsága 19 km-től 50-60 km-ig is terjedhet. Rendelkezik felső szilárd és alsó képlékeny köpennyel, illetve egy maggal, amelynek köszönhetően minimális magnetikus mezőt képez maga körül, ezzel is védve magát a kozmikus sugárzástól. Mivel a Hold légköre nagyon vékony, így lehetetlenné teszi az olyan élethez nélkülözhetetlen gázok megmaradását, mint a hidrogén, a nitrogén és a szén. Ezt a problémát úgy lehetne kiküszöbölni, hogy üstököshöz hasonló rakétákat lőnének a Holdra, melyek jeget és illékony anyagokat tartalmaznának. Az üstökösök a vékony légkörbe érve elszublimálnának és szétszórnák a gázokat, ezzel elősegítve egy masszív tartós atmoszféra kialakulását. A légkör megjelenésével a holdregolitokban található nagy mennyiségű jég elolvadna, és felhalmozódva egy természetes vízréteget képezne a felszínen. Egyébként a regolit képződése egy speciális eróziós folyamat, amely a holdi időjárás hatására jön létre. Az éjszakai mínusz 180 és a nappali plusz 140 Celsius fok között ingadozó hőmérséklet komoly hőterhelést jelent a kőzeteknek, segítve a málást. Az üstökösök becsapódásának következtében a Hold forgása felgyorsulna, melynek következtében mindkét felét egyaránt érné a napsugárzás. Ha az üstökösök felhasználása mégse érné el a kívánt eredményt, akkor még mindig ott a lehetőség a Hold bizonyos részeinek paraterraformálásához. Paraterraformálásnak nevezik egy nagyobb lakhatatlan terület kis részét, például ahol víz vagy jég található, mesterséges úton tesznek élhetővé és ezzel együtt önfenntartóvá. Erre a legjobb hely a Shackletoni kráter lenne, melyben a tudósok nagy mennyiségű jeget találtak. Naptükrök és egy kupola segítségével a kráterben létrejönne egy mesterséges, de hosszú távon fenntartható mikroklíma, ahol növényeket lehetne termeszteni és oxigént előállítani. Tegyük fel, hogy rendelkezünk a megfelelő anyagokkal, gázokkal és árammal, amire szükségünk van. De van még egy tényező, amit számításba kell vennünk. Ez pedig az alacsony gravitáció. Számos negatív hatása van az emberre nézve, ilyen például a csontritkulás, izomtömegcsökkenés és a többi. A naprendszerünkben elhelyezkedő nagyobb méretű égitesteknek van egyfajta szökési sebessége. Ezt a sebességet kell elérni egy mozgó tárgynak vagy járműnek ahhoz, hogy ki tudjon lépni a légkörből. Szemléltetésképpen a Föld szökési sebessége 40.000 km/h, míg a Holdé csupán 8.600 km/h. Ez az alacsony sebesség lehetővé teszi az alacsonyabb tömegű részecskék könnyebb kiszabadulását a légkörből. Noha a nitrogén és oxigén molekulák túlnyomó része 25 Celsius fokon nem, addig a hidrogén minden bizonnyal hamarabb elpárologna. A Hold másik problémája a mágneses mező hiányában rejlene. A nem megfelelő mágneses mező hiányában a kozmikus sugárzások és a napszél könnyebben erodálna a gázmolekulákat a légkör felső felszínén, ami által elvékonyodna, majd végül megszűnne, mint ahogy a Marsnál is történt a tudósok szerint. Ahhoz, hogy egy hosszú távon fenntartható mágneses védőmezőt létrehozzunk, el kéne érnünk, hogy a Hold a Földhöz hasonlóan forogjon a tengelye körül. A légkör hiánya miatt még a nagyon apró tömegű mikrometeorok is potenciális veszélyt jelentenének a bázisokra és az emberekre nézve. Mik lennének a terraformálás előnyei? A naprendszer más bolygóival és holdjaival szemben a Hold gyarmatosításának és terraformálásának számos előnyei vannak. Vegyük például a Földhöz való közelségét. Sokkal könnyebb lenne az utánpótlások és az esetleges kolóniák telepítése, nem is beszélve a költségekről. A Hold hasonló szerkezetű és felépítésű, mint a Föld, ezáltal lehetőség nyílna különböző ásványi anyagok és regolitok kinyerésére, amelyek remek alapanyagul szolgálnának a különböző sugárvédő telepek létrehozásában. A Hold felszínből nyert nyersanyagok helybeli felhasználása fedezné a mély űrbe indított expedíciókhoz szükséges üzemanyagot és felszerelést. Megoldást nyújthatna a túlnépesedésre és az éhínségre is egyaránt, és nagyban megnövelni az esélyt annak, hogy kolonizáljuk a naprendszert és annak bolygóit. Szerintetek lehetséges, hogy ez meg fog történni a mi életünkben? Ahhoz, hogy kolonizáljunk egy égitestet, szükségünk van egy nélkülözhetetlen lépéshez. Ha kíváncsi vagy erre és az első között szeretnél értesülni, hogy vajon melyik lépés az, nyomd meg a feliratkozásnál található csengőt.